Hogy mondjam el? Szó nem leli számat. A hagyományokhoz hűen a Vörös Marti Színház adott otthont nemzetimánk születésnapján a Magyar Kultúra Napi ünnepségnek. Cserpakovics András polgármester köszöntőjében kiemelte, hogy régióközpontként a város kulturális élete meghatározó, és kifejezte meggyőződését, hogy a kulturális intézmények, civil szervezetek együttműködése töretlen és méltó a hagyományokhoz. Majd a város szakmai grémiumának döntése alapján átadta a Prokultúra Alba Régia díjat, amelyet ebben esztendőben a Székesfehérvári Kézművesek Egyesülete érdemelt ki. Nagyon nagy öröm, hogy itt lehetünk, hiszen olyan régi eseménynek tűnik, de nem volt annyira régen, hogy erre nem volt lehetőségünk, hiszen egy esztendővel ezelőtt a Magyar Kultúra Napját az energiahelyzet okán nem tudtuk itt ünnepelni a Vörös Marti Színházba. Ez már önmagában előrelépés, és mutatja, hogy egy kicsit talán egy kiszámíthatóbb év következik, hogy most itt lehetünk a színházba, és itt adhatjuk át magunkat ezeknek az értékeknek. A díj az otthon népi kultúra fehérvári bástyája, az idén negyedszázados jubileumát ünneplő Székesfehérvári Kézművesek Egyesülete. Szenci Jánosné, a kézművesek elnöke örömének adott hangot, hogy munkájuk ilyen formában is elismerést nyert. Nagyon örültünk, amikor megtudtuk a hírt, hogy mi kapjuk ezt a rangos díjat, és úgy éreztük, hogy elég sokat is dolgoztunk a városért, és köszönjük, hogy hát a munkánkat ilyen díjjal jutalmazzák. Mi mindig azt mondjuk, hogy ha kézművesség, akkor Rácz utca, ha Rácz utca, akkor kézművesség, tehát mi továbbra is várjuk az embereket. Amit megláttam a legelő előtt, elkívultam, elsámogtam, vágy reszkedett felsállamban, és úgy éreztem, hogy kéjoson keresztül a rostélyoson. Idén a teátrum rendezője Horváth Csaba egy olyan különleges verses műsort álmodott meg Évszázadok szerelmek címmel, amelyben a színház művészei verseikben párhuzamot vontak évszázados klasszikusok és kortárs alkotók szövegei között. Sokféle kultúra napja volt az elmúlt években, és ugye most oda jutottunk, hogy azt mondtuk, hogy legyen kizárólag magyar költészet, a ma esti program, és ezzel ünnepeljük a himnusz születésének az évfordulóját, illetve a napját. Sokszínű programmal köszöntötte az ünnepet a Székesfehérvári Közösségi és Kulturális Központ is. A Parnasszus hegyén címmel Ács Tamás színművész műsorát, majd a Feledi projekt keretében Szálkák címmel kortárs táncszínházi előadást tekinthettek meg az érdeklődők.